Itt vagy ott? Ugye, hogy okosan figyelj. De okosan figyelj. Igen. Nagyon okosan tartod a fejedet. Mi a szebű? Gyorsan. Na? Na? Szervusz. Anyának is mondjál már valamit. Szia! Anyának. Szia! Ott van anya. Ahó! Ott van anya. Szia! Úgy. Na? Ügyesen néző. Ó, nagyon ügyesen. Na, nézzél Oszimra. Szia! Mit csinálsz már? Hát látom. Így jó, mi? Láthatod a tévét, te is? Az anyátok úristent.